hangsúlyukat elveszik. Bocskor Gábor és Boros Lajos. 7 óra 13 perccel, jó reggelt kívánunk, drága bumeránk hallgatók, és Lajosunk. És Gáborunk. És Gáborunk, igen. Hú, gyerekek, ez nagyon érdekes. Rögtön foglalkozunk a magyar-horvát megállapodással, amely ugye arról szól, hogy magyar rendőrök teljesítenek szolgálatot a horvát tengerparton, hogy a turistáknak segítsenek. De a kezemben egy újság, és hát már önmagában érdekes a cím, mert ugye gondolom mindannyiunkat foglalkoztat az, hogy milyennek a bűnözési statisztikák, illetve abban a környezetben, ahol mi lakunk, főleg, hogy milyen a bűnözési arány. És akkor képzeljétek el, azt mondja, 100 lakosból 23-an bűnöztek már Oroszlányban. Ugyanis ők vezetik a top listát Magyarországon, az oroszlányiak. Tehát a 25% durván, hát 23%. 23 teljesen konkrétan, 23%. 23% már bűnözött, ami azt jelenti, hogy van, aki egyszer, van, aki többször. Tehát ez képviselet komolyabb. Ezt nem tudom megítélni, hogy ez a statisztika személyre szólóan úgy néz ki, hogy aki bűnözött, az 1 pont, vagy hogyha többször bűnöztél, az akkor 2 pont, vagy 3 pont. Ezt nem tudom, de így írja, így van megfogalmazva, hogy 100 lakosból 23-an bűnöztek már Oroszlányban. Tehát azt jelenti, hogy 77-en még nem. Igen. Igen, na most, és nyilván többen laknak, mint 100-an, tehát ez ugye felszorozva is érvényes. Na most ez egy országos összehasonlítás alapján készül statisztika, és Oroszlány a listavezető. Igen, 23, tehát 100-ból. Na most a megyei rendőrfőkapitányság sajtóreferense szerint a statisztika minden bűncselekményt rögzít, így a közlekedési vétségtől egészen a személy elleni vétségekig mindent. Ja, tehát... minden benne van. Na jó, hát ez országosan is ugyanígy néz ki. Na most, az egészben a legszebb, és én szerintem ő a napembere, az maga a polgármester nyilatkozata ezzel kapcsolatban. Érdekesen látja a kérdést. Tehát Oroszlány polgármestere azzal kapcsolatban, hogy az ő városa vezeti a bűnözési statisztikát. Tehát 100 emberből 100 oroszlányi lakosból 23 bűnözött. Erre a polgármester a következőt mondja. Szerinte egyetlen városnak sem tesznek jót hasonló hírek, bár, és most jön a lényeg, bizakodásra ad okot, hogy az elkövetők, bár oroszlányiak, nem feltétlenül a városban bűnöztek. Na ez milyen? Én azt mondom, ez egy tapsot érdemel. Igen, mert az oroszlányiak azok bűnözenek Tatabányán, és a tatabányaiak bűnözenek Oroszlányban, érted? Hát mégis csak más az embernek a saját bűnözőit letartóztatni, mint a szomszédváros bűnözőit. Csak azt mondom, hogy kiváló a polgármester, mert nyilván ő nagyon-nagyon jó hatással van a város lakosaira, tehát gondolom, hogy ugyan nem tett ilyen kijelentést, de nagyjából a oroszlányi lakos úgy érzi, hogy ő annyira szereti a saját városát, ha már neki bűnöznie van kényszere. Akkor elmegy máshova bűnözni. És aztán hazamegy aludni. És így van, veszi a fáradtságot, hogy elmenjen Oroszlányból bűnözni, és hazamegy Oroszlányba. Vegyük sorra a bűnözőt, vegyük a legenyhébbet. Hirtelen egy oroszlányinak kedve támad sebességhatárt túllépni. Hát azt nem Oroszlányban teszi. Ne, aki megy 60-nal a város határig, és aztán gáz! Jó, hozzá kell tenni, a sebesség határátlépés az nem bűncselekmény, hanem az szabálysértés. Záróvonal átlépés. Nem. Leszorítás az útról. Az alkoholos befolyásoltság alatt történő vezetés, az is szabálysértés, ez bűncselekmény. Bizonyos százalék felett nem bűncselekmény. Nem tudom a jogi kategóriát. Igen. De mondjuk ha lopni akar. Így van. Tehát akkor az oroszlány, mondjuk egy oroszlányi megkíván egy... Elmegy lopni, mert mit tudom én, kenyérpirítóra van szüksége. Igen. Érted? Tudja pontosan... Beül az autójába, elmegy egy csomó oroszlányi ház előtt, ahol tudja, hogy van kenyérpirító. Elmegy a kenyérpirító boltok előtt Oroszlányban. Nem fékez, egy picit se. Elhagyja a város határt. Gáz, onnantól kezdve jaj a kenyérpirítóknak. Így van. Tehát gyakorlatilag majd nem azt sugallja a polgármester, hogy Oroszlányban lakni nagyon biztonságos. Pont ez az. Legyél oroszlány, és akkor védett vagy. Igen. És te várj, de ezt a logikát folytatod, akkor oroszlánynak az az érdeke, hogy ez a 23% felmenjen 70-80-90-re. Mégpedig annál védettebb vagy, minél több oroszlány bűnözik oroszlányon kívül. Érted? Hát hogyne? Mert ez ilyen, mint egy üvegbúra. Gyakorlatilag. Azt nem tudom, hogy például az oroszlányi bűnözők megvédik-e a tatabányai bűnözőktől a várost. Vagy egyszerűen van egy egyezmény. Érted, tehát hogyha jön az importbűnöző máshonnan oroszlány felé,
akkor igen, hát erről nem szól a fáma. Erről nem szól a fáma. Hogy vajon hány nem oroszlányi bűnözik Oroszlányban? Illetve hát van még egy, amiről a polgármester nem tud. Ugye a tatabányai és oroszlányi bűnözők nem cserélnek-e címeket? Tehát azt mondja, hogy... Neki a statisztika szempontjából ez tök mindegy. A tök mindegy. Így van. Tehát akkor lehet, hogy itt van egyfajta bűnözői együttműködés is, ami egyébként tiszteletre méltó. Szóval nem szigetelődnek el, nem improvizálnak, hanem egyszerűen megszervezik ezt a dolgot. Én tudod, én belegondolok abba, hogy nyilván bármilyen polgármesternek nagyon nehéz a dolga, főleg a mai anyagi helyzet miatt. Ugyanakkor ott ül vezeti oroszlányt minden reggel, beül az íróasztalra, és egyszer csak megérkezik hozzá a statisztika. Sőt, valamelyik újság fel is keresi, hogy mit szól ez. Hát kit szólítasson meg, hanem őt. Igen. És erre nekik ki kell találni egy frappáns választ. Összehívja az értekezletet. Vagy maga Geggel. Geggel, hogy keressünk ebbe valami jó. Pozitívumot. Így van. Oké, 100 lakosból 23 bűnözik. Ezt nem tagadjuk. Ezt hogy tudjuk valahogy enyhíteni, finomítani. Olyan napfényessé tenni. És ez jó. És ez akkor jó. erre azt mondja, még egyszer idézem, bizakodásra ad okot, hogy az elkövetők, bár oroszlányiak, nem feltétlenül a városban bűnöztek. Ezt tudod, mit jelent? Hogy az oroszlányi bűnözők lokálpatrióták. Szeretik a városukat. Szeretik a városukat. Nem akarják rossz hírnébe keverni a polgármesterüket. És én el is mondanám, a polgármester, hogyha jól akar, ugye most lesznek választások, akkor igazán ezeket a bűnözőket tudná aktivizálni. Például azt mondani, hogy kéne a főtérre egy tatabányai bányászszobor például. Miért mindig Tatabányában? Most már a közelben. Ott van a közelben. Csak például. Igen. Csak azért. Nem, bocs, Tatabánya, elnézést, csak úgy, ez csak egy példa, hát nem komoly. Tehát érted, az, hogy akkor ezt ki kéne használni. Ugyanakkor, hogyha a statisztikát veszük alapul, akkor nem kerül egy stigma az oroszlányiak homlokára. Azzal, tehát találkozik egy oroszlányival egy ember, szia, bemutatkozol, én ez vagyok, te honnan jöttél? Oroszlányról. És akkor már egyből arra gondolsz, hogy basszus, lehet, hogy ez a 23%, ami nem alacsony, egyike. Meg kell kérdezni, de hogy lehet finoman megkérdezni. Ne arra úgy, te sűrűn elhagyod oroszlányt? Ez is jó kérdés, hogy az, hogy 77-es vagy egy 23-as. Persze mindenki 77-esnek tartja magát, természetesen, mert nem fogja bevallani. Rajnai Gábor, oroszlány polgármester, esküszöm a napembere. Figyelj ide, azt mondd meg, hogy te például az ő helyében hogy kommunikáltad volna ezt szépre? Ez szépre? Egyébként ez a 23% is becsületes, tiszta állampolgár, és szereti a városunkat, és nem nagyon tudom. Ez nem Lajos. Ez nem jó. Fuss neki még egyszer. Neki futok, hogy igen, ez a 23%, ez ha megint engem választotok meg, felmegy 40... Ez se jó. A legjobb, amit mondhatod. A legjobb. A legjobb, amit mondhatod. Igen, nálunk 100 lakosból 23 bűnözik, de nem itthon, hanem máshol. Ez gyönyörű. Igen. Még egy nagy tapsot érdemel. Igen. Nem szép? Ez kifejezetten, szóval van benne valami olyan hrábáli, szóval olyan nagyon szép kis novellákat lehetne ebből írni. Érdekelne egyébként, hogy a bűnözés milyen típusai vannak ebben a 23%-ban. Így van. Ahogy azt szokták mondani, hogy a jamaikaiaké, itt valaki azt üzeni, az oroszlányiak bűnözzenek oroszlányon. Jó, de az nem jó, mert az, hogy mondjam, belső feszültséget szít. Tehát ez elrontaná jó szomszédságot. Ha én tudom, hogy a szomszédom tőlem lop, akkor haragudnék rá. Ha tudom, hogy a szomszédom lop, de nem tőlem, akkor nem haragszom rá. Érted? Azt mondom, hogy jó, hát mit érdekel engem, hogy mit csinál a városhatárán kívül? Itt van egy másik kérdés, amit egy SMS-ben tesz fel egy hallgató. Azt mondja, a legfontosabb kérdés, hogy a polgármester benne van-e a 23-ban? Hát ha benne van, akkor a sofőrje is. Nem, a polgármester nincs benne. Nem lehet benne. Így nem van. lehet benne, mert különben a másik 77 nem választaná meg. Igen. Így van. Igen. Azt mondja valaki, hogy ellopják a turmixomat. Igen. Én visszalopom, turmix a helyén. Ez két bűnözés. Ez igaz. Tehát lehet, hogy oroszlányban nincs is nagy, magasfokú bűnözés, hanem egy kenyérpirítót loptak el. Körbe. És azt oda-vissza lopják 23-szor.
23-szor lopják oda-vissza, akkor jelenleg a kenyérpirítón nincs oroszlányban. Várjál, ha páratlan számú a lopás, akkor nincs oroszlányban. Akkor nem tud visszakerülni. Páros számúnak kellene a lopásnak, hogy visszakerülni. Így van. Tehát még egyszer 24-re kéne felemelni a statisztikát. Igen, és akkor az nullának számít. És akkor a kenyérpirító a helyén van. Helyén van, tehát nem történt bűnözés, és mégis 24 jegyzett bűnözés történt. Ez így viszont úgy hívják, hogy látszat statisztika, illetve látszat bűnözés. Jó. Tulajdonképpen mindenki ártatlan. Igen. Kölcsönkérésnek is tekinthetjük ezt a dolgot, csak kérdezés nélkül. Jó, hát mi most csak találgatunk, hogy valóban egy turmixképről vagy kenyérpirítóról van ez szó. Vagy egy bicikliről. A bicikli azért jobb biciklit lopni, mert az, ugye azon el lehet menni. És visszalopni is könnyű, azon vissza lehet menni. És csak a forgalmat kéne mérni, az oroszlányból kimenni, meg a bejövő forgalmat. Ha azonos darabszámú bicikli megy be, mint ahány megy ki, akkor tulajdonképpen tök mindegy, hogy lopják-e vagy nem. De egy valami biztos, az oroszlányak szeretik a városokat. Igen. Igen, és ez azért egy csomó várossal nem így van. Egy csomó városban, például Budapesten is, budapestiek bűnöznek, érted? Így van, így van. Nem vagyunk elég lokálpatrióták. Az oroszlányi nem lusta, az oroszlányi szorgalmas. A Budapestiet komolyan mondom, hát elmehetne mondjuk vecsésig legalább, érted? Istenem, Rajnai Gábor, ha megismerhetném. Szerintem fogunk mi még beszélgetni vele. Na jó, ezt a témát lezárjuk, viszont nincs csak kibeszél következik most. Mutatunk egy hangot, tessék parancsolni. Én a musztot sem meg. Én nagy köszönetes igen, majd a Peter úrnak és Tesselójöjjön nekünk, és köszönöm. Nagyon jellegzetes férfi hang. Telefonszámú 061 888 3000. Bumeráng. Több mint egy hajítófa. Bumeráng. Bumeráng.